That was Mary's daily routine. Szerelnök, kimehetek mosdóba? In English, please. Ja, most mit játszod itt az eszedet? Mit csinálsz úgy, mintha te nem magyar lennél? Na jó van, kimentem húgyingolni, na. És akkor 144-nek a négyzetgyöke. Csingész? A felnőtt életben nem lesz nálad számológép. Szerinted a felnőtt életben ezt a szart fogom számolgatni? Hagyjál már, szállj már ki az életemből. És akkor... Te most jelentkezel, vagy nyújtózkodsz? Nem. Igen, Csingész, akarsz nekünk valamit mondani? Hagyjál már, bazd! Az hogy fordulhat elő, hogy ezt nem tudjátok, hogyha ezt álmatokból fölkeltenek, akkor is tudni kell? Maga szerint erről a szarról álmodok? Tudja, hogy mit szoktam énekelni, hogyha fölkeltenek? Gyere, ülj rá az arcomra. Adtom rajta.